Hát először a kiválasztott alkatrész 3D-s modelljét megnyitjuk. Itt látható a nyomtató tálcája, itt pedig maga az autó. Ezt Vas Ádám egy 4 méteres méretben készítette el. Hát ez nem fog beleférni a nyomtatónak a 20 cm-es méretébe, ezért egy orientációs műveletet és egy elfordítást kell végrehajtanunk. 90 fok és az X-tengely körül lehelyezzük megfelelő méretbe, utána pedig egy kicsinyítést elvégezve 0,001. Jó, így most már belehelyezte, itt látszik az autó forgáspontja. Ezzel most itt egy 4,5 cm-es munkadarab jött létre. Utána ennek elkészítem a munkaműveleteit ezzel a process STL. Itt látszik nagyjából a folyamat, és most ráhelyezem a printer. Megnyomtam? Ja, igen. Így most már ráhelyeztem a munkaterületre, és akkor itt el tudom helyezni magán a nyomtatni valót. A program megmutatja, hogyan építi fel a testet. Itt közben kapcsolatban mutatom, hogy rétegenként mi történik a testtel. És itt a kocsi. És hogyha ez megvan, akkor egyszerűen a print nyomtatással elkészülhet a modell.
egy S1 meg egy M1. Ja, akkor lehet, hogy az a... Most ott kész, kitölti a tetejét. Nem, azt hát... Nem, ha így mennyi anyag van, és szerintem azt tudom. A másik az meg 90. Ja, igen. A tekercsből igen. Ez akkor még elég bőven van. Hát mi nyugtasson még egyet, nem? Hát legalább. De ez már nem jó, mert ez árlatörő szerepel, akkor így már neki nem jó. Most lesz kész. Mert kettő van a piacon, az már árlatörő hatású. Mit csinálod? Na jó, kalászra csináljuk egy ládát, jó? Nekem egy gomb kéne, hogy egy ládióban, megterveztem úgy. Kész, most nyitott ki. Meg lehet egy pipával. Egy gomb kell. Mit ír ki? Kész. Completed. End. Várjál? Remove part end. Completed. Jó. És azt mondja, mit is logittem? Távolítsa el a darabot. Jó. Most közelíts le. Már hűti is. Meleg még vajon? Persze. Együk meg! Megnézzük, hogy megeszem. Legyomja reggelére. Ez már jó lesz. Gyájtosítás. Gondolom, hogy ilyen szeleszem helyedekre. Jó, jó. Jaj, Roland, meg milyen hűzőszer.